Az a jó, hogy nincs sár. Elképesztő, hogy itt a gerincen is ekkora vizek vannak, nagyon föl van ázva a talaj. Elég mély. Vízállásjelentés. Már érdemes beleugrani. Aki nem fürdött az este, mert nem volt meleg víz. Ez lehet melegebb? Igen, ez már lehet, hogy kicsit itt melegebb. Megvárjuk Erika, még veszi a fürdőt.